világmadártávlatból. Németország. Potsdamtól Berlinig. Mai utazásunk Potsdam külvárosában indul, Brandenburgban, a 3000 tó országában, a porosz királyok és a német császárok székhelyén. Innen kelet felé megyünk, és megtekintjük a Pazar Sanssouci nyári palotát. Még keletebbre tartva felfedezzük a Köpeniki palotát, majd nyugati irányba, Berlin szíve felé fordulunk. Itt a fővárosban felkeressük a Brandenburgi kaput, amelyet helyreállítottak azóta, hogy Bonaparte Napóleon elrabolta a tetejét megkoronázó szobrot. Több fontos a volt berlini fal maradványait. A város központjában több szemkápráztató templomot látogatunk meg, s végül utunk a Reichstagnál fejeződik be, ami az egyik legjelentősebb európai épület. Brandenburg csaknem 30 ezerrel Németország vízben leggazdagabb területe. A Havel folyóban fekszik a Werder-sziget, amely 1879 óta a német favirágzás fesztivál helyszíne. Közvetlenül a folyóparton található Sanssouci, Nagy Frigyes porosz király nyári palotája. Bár nem túl nagy, és az intimebb rokokó stílusban épült, sokak szerint ez a szépséges épület a németek válasza a Versailles palotára. Az 1745 és 1747 között épült palota neve, a Sanssouci, egy francia kifejezésből ered, amit úgy fordíthatunk, aggodalom nélkül, s arra utal, hogy Frigyes király nem az uralkodás, hanem a nyugalom és a pihenés színterének szánta a helyet. Annyira beleszeretett a palotába, annak parkjába és kerti épületeibe, hogy többek között temessék el kedvenc kutyái mellett. A park egyik legjelentősebb épülete a kínai ház néven ismert pavilon. A fényűző és meghitt épületet kínai zenészek, valamint kertben teázgató mesebeli férfiak és nők életnagyságú aranyszobrai veszik körül. A Johann Gottfried Büring építész által rokokó stílusban tervezett pavilont 1755-ben kezdték építeni, ám csak 10 év múlva fejezték be, ugyanis a 7 éves háború igencsak megtépázta Poroszország gazdaságát. A palotától nyugatra találjuk a Neue Kammern, azaz Új Kamrák néven ismert vendégházat. Ennek közelében áll a Sárkányház, amely ma étterem. Keletre található a képtár, Nagy Frigyes személyes múzeuma. Jóval a palota ideje előtt épült a történelmi szélmalom. A birtok legmagasabb pontján épült kis palota a rómaiak által ihletett belvedere. 1990-ben az egész park a világörökség része lett. Még északabbra találjuk a 19. századi Ruinenberget, amely mesterséges romokat vonultat fel. Vele egy időben építették a Charlottenhof palotát, a római fürdőket, a Marlikertben a béketemplomát, valamint a Pálmaház palotát, melynek építése 14 éven át tartott. 1763-ban, a 7 éves háború végén, Nagy Frigyes nekikezdett az utolsó nagy német barokk király épület, az új palota felépítésének. A célzottan hatalmas és merészen fényűző új palota Poroszország háborús győzelmét és a birodalom erejét és dicsőségét volt hivatott ünnepelni. A márványból és kőből épült lenyűgöző palota több mint 200 szobát tartalmaz, és elsősorban fontos méltóságok fogadására használták. Ma a Potsdami Egyetem filozófia tanszéke foglal benne helyet.
Potsdam városának közepe felé, a Tiefentó partján találjuk a Babelsberg parkot, amelyet első Vilmos császár úgy nevezett, egy darab Anglia Németországban. A palotát Carl Friedrich Schinkel tervezte neogót stílusban, az épület együttes fölött pedig a 46 méteres Flató torony magasodik. Egy domb tetején magasan, Észak-Potsdamra kiváló kilátással áll a negyedik Frigyes Vilmos által épített kéttornyos épület, a király saját tervei alapján készült. Itáliai reneszáns stílusát a király 1829-es római utazása inspirálta. Ma koncerteket, partikat és számtalan különböző nyilvános eseményt rendeznek a Belvederében. A Havel folyóhoz visszatérve a Páva szigetre látogatunk. A ma népszerű természetvédelmi területet a 17. században elsősorban nyúltenyésztő telepként használták. 1821-től kezdődően harmadik Frigyes Vilmos modellgazdasággá alakította át a szigetet, és több épületet is épített rá, köztük a lovassági házat, amely kifejezetten saját gyermekei és a dadusaik számára épült. A sziget túlsó végén áll egy építmény, szándékosan úgy tervezve, hogy úgy nézzen ki, mint egy gótikus kolostor maradványa, holott valójában egy tejgazdaság. Maga a Páva palota a sziget nyugati csücskére épült, hogy látható legyen a király potsdami otthonából. A romantikus várromhoz megtévesztően hasonlító középkori vár és két kovácsolt vas híddal összekötött kör alakú tornya kőhatásúra festett tölgyfából épült. A nyári menedéket idilli búvóhelynek szánták II. Vilmos és imádott szeretője számára. Ám a király már nem költözhetett be, ugyanis nem sokkal mesekastélya 1797-es elkészülte előtt. Elhunyt. Végül III. Vilmos volt az, aki birtokba vehette a kastélyt és az apró szigetet. A szigeten ma is szabadon élnek a pávák, és az idők során a folyamatos karbantartásnak köszönhetően megőrizte azt a szépségét és báját, ami egykor a királyi család uralkodásának idejét jellemezte. A sziget és épületei örökség részei. Kelet felé nagyjából 30 kilométerre találjuk Treptow-Köpenicket, Berlin legnagyobb területű, népsűrűségét tekintve pedig legkisebb városrészét. Itt, egy kis szigeten áll a festői Köpenicki palota. A 6. századi szláv kastély helyére felhúzott angol stílusú parkkal, benne akár 350 éves szilfákkal és ginkófákkal körülvett barokk vízipalotát vadászháznak építették 1558-ban a brandenburgi választófejedelem parancsára. Egy rövid megálló a Trebin repülőtéren lehetővé teszi, hogy tankoljunk és megcsodáljuk a számtalan repülés történeti csodát. Az emberiség az 1920-as évek óta repül itt a dombok fölött. Ekkor lőtték ki rugalmas kötelek segítségével az első vitorlázó repülőket. Ma a repülés szerelmesei számtalan módon emelkedhetnek a levegőbe. Például gyrokopteren, amely egyfajta rotoros jármű, és épp a német rendőrség teszteli. A technológia egyáltalán nem új. Az első gyrokopter 1923-ban Madridban szállt fel. Jelenleg több mint 1000 ilyen légi járművet használnak világszerte katonai és rendőrségi célokra. Északnyugat felé repülve közelítjük meg Berlint. 3,5 millió lakosával Németország fővárosa a harmadik legnépesebb főváros az Európai Unióban. A két fő kereskedelmi útvonal kereszteződésében épült Berlin történelme gazdag, ám gyakran tragikus. Számos birodalom felemelkedésének és bukásának volt tanúja. A jelenlegi Németország előtt Berlin a Brandenburg grófság, a Német Birodalom, a Weimári Köztársaság és a Harmadik Birodalom fővárosa is volt.
A város nyugati városközpontjában áll Németország egyik legikonikusabb építménye, a Brandenburgi kapu. Az Akropoliszról mintázott homokkő emlékművet II. Frigyes Vilmos a béke szimbólumának szánta, ám ehelyett a kapu gyakran vált zavargások színterévé. Jelentését különböző módokon forgatták ki olyan alakok, mint Bonaparte Napóleon és Adolf Hitler. A háború utáni megosztott Németországban a lezárt zónába került, és mindkét irányban átjárhatatlan volt. Mára azonban teljesen felújították, és büszkén áll a nemzet újraegyesülésének testamentumaként. Nem sokkal nyugatabbra találjuk meg a Tiergartent, Berlin legnagyobb és legnépszerűbb közparkját. A 210 hektáron elterülő 23 kilométernyi sétautat magában foglaló park eredetileg a brandenburgi választófejedelmek magánvadász területe volt. A parkot körülvevő kerítést végül Nagy Frigyes bontatta le, hogy a berlini emberek szabad bejárást kapjanak a park teljes területére. A parkban számos figyelemre méltó emlékművet találunk, melyek közül a legünnepeltebb a hatalmas győzelmi oszlop. A 70 méter magas, tetején a győzelem istennőjének, a helyiek által csak kedvesen Arany Lizinek nevezett aranyszoborral díszített oszlopot 1864-ben tervezték, hogy emlékeztessen a poroszoknak a dán-porosz háborúban aratott győzelmére. Nyugati irányban a harangtorony figyelő tekintete alatt találjuk az olimpiai stadiont. Amikor Németország elnyerte az 1936-os olimpia már létező stadionját. Csak hogy a náci párt uralomra kerülése után szélső jobboldali ideológiája propagálására akarta felhasználni a játékokat. Ezért Hitler megrendelte ennek a kolosszális méretű stadionnak a megépítését, melyet a harmadik birodalom szimbólumának szánt. Hitler úgy látta, hogy az 1936-os olimpia jó lehetőség arra, hogy az árjafaj más fajok fölötti felsőbbrendűségét hirdesse az egész világon. Ám a nagy afroamerikai sportolónak, Jesse Owensnek más tervei voltak. 4 aranyérmével elkápráztatta a világot és a diktátort. A stadion mellett futó egyik utat ma is Jesse Owens útnak hívják, kiváló teljesítményének elismeréseként. A városközpontba visszatérve megtaláljuk Vilmos császár emléktemplomát, amely sok tekintetben két templom. A modern templom 8-szögletű alapjával és ékék üvegfalaival 1961-ben épült, és két épület része közé foglalja az eredeti templom maradványait, köztük a 63 méter magas torony nagy részét. Az eredeti templomot egy 1943-as bombázás során lerombolták. Ám a torony ma is csendesen, méltóság teljesen áll. Hatásosan és hátborzongatóan emlékeztet arra, hogy milyen árat fizetünk a háborúért. Azonban valószínűleg egyik emlékmű sem józanít ki és csöndesít el annyira, mint a meggyilkolt európai zsidók emlékműve. A 2005-ben felavatott emlékmű csaknem 20.000 négyzetméteren terül el, és 2711 darab koporsó formára vágott betontömbből áll. A föld alatt található információs központban őrzik a 6 millió zsidó holokauszt áldozat nevét és történetét. Innen délkeletre áll egy másik, szintén második világháborús áldozatokra emlékező hatalmas emlékmű. A Treptower Park 100.000 négyzetméteres területével a legnagyobb a város 3 szovjet háborús emlékműve közül, és egyben temető is, ahol 5.000 szovjet katona nyugszik a Berlin ostroma során elesett 80.000 fő közül. A szovjet megszállás idején emelt a megosztott Berlin keleti zónájában. Az építéshez használt kövek a lerombolt új birodalmi kancellária Hitler székhelyének épületéből származnak. Innen nyugatra találjuk a Tempelhofi repülőteret.
A ma már közparkként működő, hatalmas és rendkívül népszerű hely volt a hidegháború idején a berlini légihíd, a legfontosabb nyugat-német légiútvonal légikikötője. 1948-ban a szovjet hatalom elvágott minden szárazföldi és tengeri közlekedést megszállt zónájának területén, s a légtér maradt Nyugat-Berlin mintegy 2,5 milliós lakosának utolsó reménye, hogy élelemhez és vízhez jussanak. Csak nem egy év leforgása alatt a repülés történet egyik legeslegnyűgözőbb rekordjaként 270 000, gyakran 45 másodpercenként landoló járat szállt le mindazzal a rakománnyal, ami a berlinieknek a túléléshez szükséges volt. A hidegháború legemlékezetesebb képe a berlini falhoz kötődik. A II. Világháborút követően erőteljes migráció kezdődött el a szovjet fennhatóság alatt álló Kelet-Németország és az Egyesült Államok és Nagy-Britannia fennhatósága alatt álló Nyugat-Berlin között. Annak érdekében, hogy a menekült áradatot és a kellemetlen helyzetet megakadályozzák, 1961-ben a szovjetek teljesen lezárták a határt, végül pedig erős, csaknem 130 km hosszú betonfalat építettek. Az átjutást megkísérlő embereket a helyszínen lelőtték. 1989-ben a falat elkezdték lebontani, és Berlin újra egy város lett. A fal teljes lerombolása 2 évet vett igénybe. Az ország fokozatosan újra egyesült, de Berlin keleti részében még ma is láthatók a szovjet megszállás emlékei, és az egykori Kelet építészetének nagy része is hamisítatlanul sztálinista jellegű. A munkahelyek és a technológia terén a nyugatról keletre érkező pénzügyi támogatás ellenére is nagy a lemaradás a nyugat mögött. Több mint 25 évvel a fal leomlása után a keleti lakosok 75%-a mondja, hogy az újraegyesítés sikeres volt, ám a nyugatiak mindössze fele gondolja így. A régi Kelet egyik legemblematikusabb épülete a berlini tévétorony. 368 méteres magasságával ez a legmagasabb építmény Németországban. A Szovjetunió első műholdjáról, a Sputnikról és a stuttgarti toronyról mintázott tévétorony építése 1965-ben kezdődött, a sugárzás pedig 1969. októberében indult el. A nagyjából 200 méter magasan található gömbben látogatóközpont és egy forgó étterem található, amely fél óránként egyszer tesz meg egy teljes fordulatot. Tiszta időben a vendégek akár 42 kilométeres távolságba is elláthatnak a német tájon. 2009-ben a tévétorony oszlopát a világ leghosszabb szerelmes levelével díszítették fel. A berliniek online küldték be a szerelmüknek, szeretteiknek küldött üzeneteket, és ezekből válogatták ki azokat, amelyekkel becsomagolták a tornyot. A nagyszabású átöltöztetést ugyanaz a cég végezte, amelyik néhány évvel korábban hatalmas magenta futballlabdává alakította át a gömböt a labdarúgó világbajnokság idején. A toronytól északnyugatra egy a tégeli repülőtérre tartó utasszállító repülőgépet veszünk észre. A Berlinbe évente több mint 230 ezer járaton érkező vendégek száma mára eléri a 30 milliót. Így nagy nyomás nehezedik Berlin öregedő infrastruktúrájú repülőterére. A tégeli repülőtér volt egykor a nyugat-berlini repülőtér, egy katonai bázis a 20. század elejéről. Eredetileg évi 6 millió utas fogadására építették, ám az utasszám hirtelen felszökött 20 millióra, ezért 2012-ben bezárásra ítélték a téget. Feladatát az újonnan épülő Berlin-Brandenburg repülőtér veszi majd át. Ám a tégel addig is állja a sarat, vagy ahogy a CNN fogalmazott, másik lehetőség, hogy a magasból csodálhassuk meg a várost, a híres Weltballon. Utasai hangtalanul emelkednek fel 150 méter magasba, ahonnan varázslatos kilátás nyílik a történelmi városközpontra. Kicsit távolabb, nyugaton találjuk a Kamara koncertterem és a berlini filharmonikusok kettős kulturális központját.
Alig egy kőhajtásnyira vannak a 2000-ben 750 millió eurós költséggel felépült ultramodern Sony központ üzleteitől, éttermeitől és apartmanjaitól. Kevésbé modern a vásártér a West Endben, valamint a híres rádiótorony, amely ma védett építmény. Azok számára, akik lentről szeretnék látni a várost, mi sem lehet jobb választás, mint egy séta a Spree folyó mentén, amely köré Berlin eredeti városközpontja épült. A német felföldön, a cseh határ közelében eredő Spree folyó körülbelül 400 kilométeren át hömpölyög, mielőtt Spandaunál a Havel folyóba ömlene. Miközben átszeli Berlint, közvetlenül elhaladt többek között a berlini katedrális, a Reichstag, a Potsdamer Platz és a Múzeumsziget mellett. Akár a vízről nézzük, akár a levegőből, a város gyakorlatilag minden centiméterét áthatja a történelem. Néhány épület még a berlini katedrálisnál is régebbi gyökerekkel rendelkezik. Ez a város legnagyobb temploma, s míg a jelenlegi katedrális 1905-ben épült, ezen a helyen 1451 óta található katedrája ma is több mint 80 porosz királyi személyiség, köztük első Frigyes és felesége szarkofágját őrzi. Berlin két egyforma székes egyházzal is rendelkezik. A francia 1705-ben épült a franciaországi üldözés elől menekülő hugenották számára, míg az azonos külsejű németet a város evangélikus közösségének szentelték. Északra találjuk a berlini állami operaházat, mellette pedig a régi könyvtárat. Az út túloldalán áll a Humboldt Egyetem, a legrégebbi a német fővárosban. Mellette a Zeughaus, egy Hitler elleni 1943-as meghiúsult merénylet helyszíne. A Spree-sziget egész északi csücskét Múzeumszigetnek nevezik, ahol öt nagy múzeum fogadja a látogatókat a világ 6000 évének válogatott műkincseivel. A külvárosban találjuk meg a zöld részkupolán álló Fortuna, a római szerencse istenasszonyának aranyszobra alatt a Charlottenburgi palotát. A névadója, Zsófia Sarolta első porosz királyné számára épített nyári rezidenciát a királyi család későbbi generációi jócskán kibővítették. A II. Világháborúban megsérült parkot és palotát újjáépítették és megnyitották a nagy közönség számára. Utolsó állomásunk a Reichstag. Az épület alapkövét első Vilmos császár rakta le, hogy egy tekintélyes székhelyet biztosítson az újonnan megalakult német birodalom kormánya számára. 1933-ban, mindössze 4 héttel azután, hogy Adolf Hitler felesküdött Németország kancellárjának, az épületet felgyújtották, s csak nem porig égett. A gyújtogatásért egy holland kőművest ítéltek el, de sok történész szerint a bűncselekményt valójában Hitler és jobboldali emberei tervelték ki, és hajtották végre. A nácik az esetet ürügynáták felfüggesztett hozott a Reichstagra, ugyanis 1990. októberében itt rendezték meg Németország újraegyesítésének hivatalos ceremóniáját. Mára az épületet teljesen felújították, és pompás üvegkupolával látták el, amelyből lenyűgöző kilátás nyílik a városra. Ma ismét a Reichstagban ülésezik a megválasztott parlament, és innen szolgálja a Német Szövetségi Köztársaság szabad népét. Egy nagy nemzet tanúságaként áll, melynek múltja az elképzelhető legsötétebb, de jövője figyelemre méltóan fényes. Tökéletes hely, hogy itt érjen véget mai utazásunk. Narrátor Hambas Dániel, magyar szöveg Varga Maria, szerkesztő Nevelős Zoltán, munkatársak Csaba Tamás, Nagy Anna, Csorba Éva. A magyar változat az MTVA megbízásából a Sington stúdióban készült 2019-ben. Stúdióvezető Csaba László.